Sziasztok, én Nex vagyok. És elég nem volt, és elég rég volt már Skynet videó, és én úgy döntöttem, hogy visszajövünk a pályánkra, amit építettünk, és hát meg kell, hogy valami eléggé jól haladok vele. Mert már mert hogy már azért másokat is csináltam a pályán, nem csak ezzel a térrel foglalkoztam meg, ami ott van fent, hanem arra is elkezdtem menni. Amúgy az érdekes, hogy videó kívül öltettem el az előbb a burgonyát, meg a múzát, és már kinőttek. Ez eléggé érdekes volt. Bocsánat, itt a háttérzajért. Elnézést, hogy nagyon lassú a telefonom. Nem tudom, mi baja van. Nem tudom, hogy mi baja van egyébként. Most eléggé nagyon szarakszik, csak azt nem tudom, hogy miért. Egyfolytában belassul és nem csinál semmit. Pont akkor néztem oda, amikor megnőtt az a kis bigyula. Látjátok, most is belassult. Ne! Nem akarok új csatornát kezdeni, mert akkor ez nagyon... Rendben. Ezt letisztáztam. Nem tisztáztam, még nem, itt van még egy kis burgonya. Mit kéne oda ülteni? Ültetek burgonyát. Ez a rohadt lassúság, már a hócipőm tele van vele. Jön fölfele. Érdekes lesz, ha Dave-vel fogok játszani, akkor fog lelassulni, vagy nem. Mert amikor valakivel mással játszok, akkor nem szokott lelassulni. De ha egyedül játszok, akkor egyfolytában lassul. Most is az FPS-em az 13. És az Androidon meg 6,0. Szóval ez a telefonnal tudja, hogy van valami. 9 FPS, láttátok az előbb. Hajtson a dinnye! Szív. Szerintem nagyon várjátok már, hogy Dave-vel csináljam a videót, mert eléggé sokan megnéztétek a Dave-es videót, és akkor
Ezért tervezünk egy újat Dave-vel. Hogy jó. Ez milyen mag? Nem tudom. Érdekes mag. Rendben, én elültettem, amit kellett. Ettem egy burgonyát is. Az ott le van aratva, és akkor én itt mindent le fogok aratni. Ez tökéletes. Majdnem kivertem a földet. Rendben. Nézzétek, mennyi van. Megyüljünk el benne. Annyi volt. Hello! Hello! Kanji! Nézzétek már! Gyere ide! Akkor takarodj el! Figyeld! Hohoho! Nem láttál itt semmit. Menjetek innen! De követtek! Megszámadtak, bárányi van. Menjetek innen, nincs nálam semmi. De eltapostátok a földem. Tudom, mit szállna onnan. Kis bárány. Nem taposod le a földemet. Menjetek innen. Hát így csak a bajt hozzátok nekem. Bárányok. Porony. Állj a kis birka. Rendben. Eddig nagyon jó haladunk, srácok. Az ütéssel. És majd meglátjátok, hogy fogunk haladni Dave-vel. Ugye Dave, ha nézed ezt a videót, akkor írj kommentbe. Tudod oda a videó alá. Bocsánat. Ez nem direkt volt. Megint 9 FPS-en volt. Rendben. Én nem vagyok biztonságban, szóval én ilyen tűzök is. Gyertek, bárányok! Bárányok! Gyertek! Azaz. De tisztán átjöttek. Honnan nincs. Tisztára átjöttek. Hello! Be. Jöttök? De hogy jöttök? Hát miért is jönnétek?
Nos akkor srácok, ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok egy hatalmas lájkot, és ha szeretnétek még egy ilyen Skylands videót, tudom, hogy ez már nagyon régi ez a Skylands, de nektek tetszett, ahogy láttam a nézettségből, és ha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és mondjátok meg, hogyha szeretnétek még ilyen videót. Én szeretettel várom a kommenteket, és csinálom tovább nektek a Skylands-et. Én Nexus voltam, na, szevasztok!